Szia Zoli, jó, hogy itt vagy, majd szétrobbol a fejem. Gyere, most konzultáltam a tulajdonossal, hogy itt próbáltam memorizálni, felkészülni itt a marketinganyagok készítésére, és olyan sok az info, hogy nagyon gyorsan el kell kezdenünk fölvenni az anyagokat, hogy így mindent vissza tudjak adni. Gyere bentebb, hát nézd meg, milyen szép itt a megérkezésünk. Nekem ez az egyik kedvenc pontja a lakásnak. Képzeld el, hogy itt ugye ez az eredeti folyosó, amit megvásárolt a tulajdonos, és hozzányitott az ingatlanhoz. És ezt ugye a tulajdonlapon is rendezhetett, ez jogilag is teljesen rendezett. Szerintem nagyon brutál jól néz ki, hogy itt ezek a hatalmas, nagy, régi nyilászárók. Szerintem ez egy ilyen ikonikus pontja az ingatlannak, meg vannak mentve restaurálva, vannak ugye a stukkók. És rengeteg részlet van ebben a lakásban. Rögtön, hogy itt elindulunk, London, Párizs, India, Japán, tehát rengeteg ilyen apró kiegészítő elem van, mindegyiknek külön története. Természetesen nem tudom mindet visszaadni, de ez jól mutatja, hogy a tulajdonos az egy nagy világutazó, úgyhogy igyekezni fogok majd ezeket a történeteket beleszőni majd itt a marketing anyagokba. Szóval, mint látod, ez nem egy klasszikus konyha, és a tulajdonos nem is szereti a megszokott dolgokat. Szóval itt az volt az ötlet, hogy inkább egy ilyen klasszikus szalont hozzanak létre, és bármilyen, ugye nincs is itt ugye ebédlőasztal, ugye az nem is egy hal, mert annak is van ablaka, de az oda lett berakva. Szóval itt is kanapék vannak, én ezt egyébként elsőre nagyon furcsáltam, de ők minden reggelt itt szoktak kezdeni, ugye egy kislányuk van, és itt összegyűlnek, kávézás, megbeszélik, hogy kivel mi fog történni aznap. Szerintem baromi jó hangulata van, és tényleg ez a rengeteg kép szerintem fantasztikusan felöltöztetés, ez majd végig megy az egész ingatlanon. Itt például egy rizspapírra nyomtatott ilyen részletek vannak, körbe pedig mind ugye fotók, baromi jól néz ki, illetve ugye a konyha maga az tömör tölgyfa, hát manapság ilyet senki nem rak, mert borzasztó drága. Egyébként elég ritkán szoktak főzni, szóval ez inkább egyfajta látványkonyha. Szerintem nagyon jó, hogy így fölvitték egészen mennyezetig, illetve itt van ugye ez a gerenda, ami el van szintén ugye fával fedve. És nekem az egyik kedvenc részletem azok a fa ugye reluxák. Ilyet sem látok túl sok helyen, nagyon jó harmóniában van szerintem az egész. És akkor, hogyha erre jövünk ugye bentebb, itt van egy ilyen kis mellékhelyiség, amit alapvetően nem szoktam megmutatni, de itt még ezek is ki vannak dekorálva, kis kakaskák, kukurikú! Illetve ez is ki van díszítve, de erről majd nem itt fogok beszélni a nappaliban. És itt pedig természetesen egy zuhanyzó, nagyon kis hangulatos, úgyhogy a reggelek azok már vidáman telnek is, jól lehet itt ugye ébredni. És hát természetesen az étkező sem egy klasszikus, van egy kis dolgozósarok, rengeteg könyv, itt is ugye tömör, tölgyfa, ugye polcok vannak, és az egyik kedvenc részletem, hát itt ennek is rengeteg sztoria van, de ez a Daruma baba, aminek elmesélték a történetek, ez egy kívánság talizmán, és ez úgy működik, képzeld el, hogy itt van két szeme, ami alapvetően nincs ugye kiszínezve, hanem kívánni kell valamit, akkor kiszínezzük az egyik szemét, és amikor megvalósul a kívánságunk, akkor kell a másik szemét is ugye bekorrikezni. Szóval valakinek a kívánsága az már teljesült, úgyhogy valószínűleg kell venni egy újat, hogy lehessen megint kívánni valamit. Nekem nagyon tetszik, hogy megmentették itt ugye az eredeti faparkettát, ami ugye fel lett szépen újítva, csiszolva, és ugye ez a nagy belmagassághoz szerintem ugye ez nagyon jól is megy. És akkor, ha erre tovább jövünk, akkor mutatom is az egyik hálót. Itt van egy hatalmas nagy gardrób, most itt minden el lett rejtve, úgyhogy most külön nem fogom itt neked megmutatni. De itt ez a kis háló, ez nagyon-nagyon izgalmas, és egyáltalán nem megszokott. Mint látod, gyakorlatilag ilyen külön kis nappali van itt berendezve, szőnyeg van, kanapé van, nagyon ilyen kis cozy, belsőséges. Természetesen itt is ugye több fa lépcsők vannak, fönt belül ugye egy hálórész, de nagyon jó elem, hogy ezzel a fával így mondjuk azt fedték, és nem lehet föllátni, tehát igazából nem lehet tudni, hogy ott egy ágy van, és ugye hatalmas nagy ablakok, tehát ez egy baromi jó hangulat reggel, amikor jön le valaki a lépcsőn, és ide kinéz, fú, így elképzelem, milyen lehet itt minden reggel felébredni, szerintem fantasztikus.
És ugye azáltal, hogy van fekvő galéria, igyekeztek ugye a teret még jobban ugye kihasználni. És akkor, ha erre jövünk tovább, nagyon tetszik, hogy megmentették ugye a eredeti nyílászárót, ez is ugye restaurálva helyre van állítva, és hát megint egy nem szokványos elem fog itt következni, ugyanis ez egy hatalmas nagy ugye nappali, az ingatlan maga ugye 157 négyzetméter, és ugye itt kivették a falat, és gyakorlatilag egy hatalmas légtér lett ugye létrehozva, és ezt az elemet figyeld, a fal végig ugye ki van dekorálva, méghozzá ez a Star Wars ihlette, és ez az elem, ez több helyen is megjelenik, mindenféle ilyen fabetéteknél, már ahogy bejünk ott is, amit mutattam fürdőt, ugye ott is megjelent, nem tudom, hogy ez mennyire fog majd ugye a videón átmenni, majd próbáljuk meg ezt minél jobban megmutatni, mert ez egy tényleg nagyon-nagyon extra, én még ilyet nem láttam, és még maga a világítás is, hogy fel van helyezve, nézd meg azt a felső lámát, szerintem baromi jó, és ugye erre a falra, mivel ez egy nagyon jó látványelem, gyakorlatilag nem is kerültek polcok, hogy ugye ne takarják el őket. És egy másik, amit nem mondtam kívül, de ez is egy visszatérő motívum, hogy ezek ilyen kültéri lámpák. Ez a tulajdonosnak egy kellemes gyerekkori emlék fűződik ezekhez a lámpákhoz, szóval ezt konkrétan ki akarták dobni, és ő mondta, hogy akkor ő inkább ha megkaphatja, akkor elviszi és felújtja, úgyhogy ezt tényleg restaurálta, külön alapzatot öntött neki, maga a vasszerkezet is ugye fel van újítva, meg hát természetesen az elektronikája is, és ez több helyen ugye megjelenik az ingatlanban. Szóval behoz egy ilyen kicsi ilyen industrial feelinget, de mégsem, tehát mégis nagyon otthonos tudott maradni. Én azt gondolom, hogy ez egy igazán nagy bravúr. Hatalmas nagy kanapék, tényleg ez egy ilyen nagyon-nagyon kényelmes, abszolút látszik, hogy itt lehet vendéget fogadni, több embert le lehet ültetni. Van ugyan egy tévé, de azt igazából nem is nagyon szokták használni. És akkor a másik oldalon pedig itt is ugye egy galéria van, ugye fönt természetesen egy hálóval, szóval ez egy légtér, viszont azáltal, hogy ezzel a megoldással gyakorlatilag egy ilyen építészeti design eleme is lett ugye az ingatlannak, és megint csak ugye itt is ugye a fa reluxák vannak, szóval ez így nagyon jól a kettő így összeharmonizál, és ugye itt mondjuk néhány, sokkal kevesebb kép van, mint mondjuk az étkezőben és a konyhában, például ezek szatmári képek, aki kifejezetten így vívokról, meg azzal kapcsolatos témákról szokott képeket csinálni, de a tulajdonos testvére is művész, ő Franciaországban él, ő fotói is ki vannak állítva, illetve képzeld el, még nánási fotók is vannak. És természetesen nem mehetek el ez a bútorelem mellett, nem tudom, hogy majd a nézők majd ezt ugye felismerik el, de ez egy Eames fotel. Ez tényleg egy ikonikus darab az egész világon, tényleg Amerikában, a luxus ingatlanokban látni ilyet, a tulajdonos innen szokott olvasni, meg elmélkedni, tehát nagyon jól néz ki a szék. És akkor utána pedig elmegyünk egy ázsiai útra, ugyanis tényleg egy ilyen ázsiai ihletésű fürdőszobát hoztak létre. Ez egy nagyon-nagyon szép ilyen dizájnnel, amit Tóri kapu. Erre azt érdemes tudni, hogy egyik oldalon jelen, a másik oldalon pedig a más világ. Itt pedig a szumós kimonónak egy ilyen lenyomata, mint egy ilyen design elem, és hát azért ezek a medúzák, ezek nem is láttam, szerintem baromi jól néznek ki, meg ez a lámpa, ami ide be van lógatva, szerintem baromi jó hangulat van ebben a fürdőszobában. Szóval tényleg nagyon-nagyon izgalmas ez a lakás, nagyon sok részlet van benne, tényleg elképesztően fel van díszítve, ez egyáltalán nem hétköznapi. Az én fejemben abszolút az van, hogy ez egyfajta ilyen művész lakás. Én azt gondolom, hogy nagyon edukáltnak kell lenni ahhoz, hogy ezt majd valaki tényleg érteni tudja, értékelni tudja, be tudja fogadni. Úgyhogy én azt gondolom, hogy majd többféle szemszögből is próbáljuk majd megközelíteni a marketingnél, hogy minél több mindenkit megszólítsunk. Ha valaki ide kijön, én biztos vagyok benne, hogy bele fog szeretni, és el fogja varázsolni. Nagyon jó, hogy az ingatlan egyik oldala az keleti eljárású, tehát reggel sütöd a nap, tehát tényleg a konyha az baromi jó hangulatú,
és ugye ez pedig nyugati tájolású, tehát amikor ugye hazaérnek, akkor itt, ahogy így leülnek a kanapéra, átbeszélik a nap dolgait, ebben a hatalmas, tényleg még egyszer kényelmes kanapéban, ez fantasztikus érzés. És ha valaki a belvárosban szeretne venni egy nagyon jó ingatlant, akkor szerintem ezzel nem fog tudni tévedni. Na jó, Zoli, akkor szerintem kezdjük el fölvenni az anyagokat, aztán nézzük meg, mit tudunk kihozni belőle.